Jimmy Finger, hogy mint öreg? Hatcher, mi a szart keres maga itt? Ti húzzatok el innen, szépen a sunyiba. Keressetek magatoknak egy másik valekot. Te fizetted le az óvadékot azért a Monkey nevű jamaikai patkányért. Ő kéne nekem. És az a másik görény, akit rútpofájúnak hívnak. Akarom őt is. Ismerlek már. Tudom, hogy egy rohadt szemét vagy, de nem számít. Ha teljesíted, amit kérek, nem lesz semmi gáz, de ha nem, akkor laposra verlek. Nagy a pofája, Hatcher, de ne így, hogy összeszarom magam. Tényleg? Na gyere szépen, elbeszélgetünk, jó? Na gyere, csak öreg fiú. Nincs semmi baj. Kihajítottak Atlantic Cityből, és most idejöttél, hogy fegyvert árulj a jamaikaiaknak, mi? Nem árulok én senkinek se fegyvert, se semmi, de különben is hagyjon békén, mert szétverem azt a rústa pofáját! Igazán? Igen! Ne beszélj! Magának vége, Hatcher. Én kinyíratom, hallja? Tényleg? Én a nagy Jimmy Fingers vagyok, és megvannak a kapcsolataim! Most már Istennel is. Na, akkor te mondd meg szépen, hol van a rútpofájú? Nem ismerek semmiféle rútpofájút! Tényleg nem? Ez különös. Még most sem emlékszel rá. Tessék, lőj csak le nyugodtan! Sokkal jobb ötleten támadt. Édes kettesben elkocsikázunk innen, úgyhogy mindenki lásson minket együtt, és elmesélhesse a rútpofájúnak, milyen jó haverok is vagyunk mi ketten. Na gyere! Mi lesz már? Meddig várjak még rád? Írtó unalmas vagy. Jó. Csak semmi pánik. Miért olyan sietős? Túl akarok lenni ezen még ebben az évszázadban. Amit a rútpofájútól kapok, az 1000-szer rosszabb, mint amit te Tényleg? csinálhatsz velem. Tudod mit? Keresd csak meg egyedül! Na? Az egyik azt hitte legyőzhetetlen, a másik meg, hogy tud repülni. Na és? Mindketten tévedtek.